Hogyha az egész kép nagyon sötét vagy világos, akkor az alul vagy túl exponált. A legvalószínűbb, hogy valamit nem jól állítottunk be a fényképezőgépen. Először nézzük meg az expozíciós üzemmódot. Ha ez manuális, tehát nem automatikus, akkor lehet, hogy a beállított adatok nem megfelelőek. Ezeken tudunk módosítani. Ha a fényképezőgép automata üzemmódban van, akkor ellenőrizni kell az expozíció kompenzációt. Ha ez nem nullán van, akkor állítsuk nullára. Ha eleve ott van, akkor ismételjük meg a felvételt a megfelelő módosítással. Bizonytalan esetben legjobb több felvételt készíteni különböző beállításokkal. Ha a kép egésze túlzottan világos, akkor az túlexponált. Ebben az esetben mínusz expozíció kompenzációval lehet a képet sötétíteni. Az expozíciós hibákon az utómunkánál is lehet némileg javítani. A teljesen fehér, kiégett felületek azonban utólag már nem javíthatóak. Ha a téma főként világos színű motívumokból áll, akkor ez becsaphatja a fénymérőt. Ebben az esetben a világos motívum közepes tónusúvá sötétül. Ez nem felel meg a képpel szembeni igényeinknek, ezért az ilyen kép alul exponáltnak tekinthető. Ebben az esetben is legjobb plusz expozíció kompenzációval világosítani a képet. Ha a képnek csak egy fontos részlete sötét, akkor valószínű, hogy a fénymérő a világosabb felületeket vette figyelembe. Fordítsuk a gépet a sötét motívum felé, és ebben a helyzetben rögzítsük az expozíciót. Ezután szabadon megkomponálhatjuk a képet. A kép világossága nem fog megváltozni. A gépek kijelzőjének világossága változó lehet. Ezért legjobb az expozíciót a fényképezőgép histogramján is ellenőrizni. A túl nagy kontrasztnál a kép egyes részei túl világosak, más felületek pedig túl sötétek. Ez a gond főként olyan helyzetben jelentkezik, amikor a téma tónusainak skálája szélesebb, mint amit a szenzor vagy a gép fel tud dolgozni. Ilyen motívumoknál lehetőleg nyers állománnyal dolgozzunk. Ha ez nem lehetséges, és van a fényképezőgépen megvilágítás optimalizáló üzemmód, akkor használjuk azt. Ha az égbolt lett túl világos, akkor átmenetes, szürke szűrővel megmenthető a kép. Ezt a felvételnél az objektív elé kell helyezni. Ha a téma nem mozog és van állványunk, akkor több felvétel utólagos egyesítésével, nagy tónus átfogású technikával kaphatunk optimális képet. Ha a képen színes foltosodást látunk, akkor ez valószínűleg zajos. Ez általában a legmagasabb ISO érzékenységeknél jelentkezik. Ezt a gondot elsőként a fényképezőgép zajcsökkentő funkciójával oldhatjuk meg. Az is segít, ha kisebbre állítjuk a fényképezőgép digitális élesítését. Egyes témáknál esetleg lehetséges a kép utólagos, fekete-fehérbe való átalakítása. Ezzel a képzaj vizuálisan legkellemetlenebb változata, a színzaj eltűnik. A zaj csökkentéséhez az utómunkánál hatékony szoftvereket is használhatunk.
Ha az egész felvételben mozdult, elkenődött, akkor az exponálás közben elmozdult a fényképezőgép. Ez a gond főként állvány használatával oldható meg. Sok helyzetben az objektívbe vagy a gépvázba épített képstabilizátor is megoldást jelent. A másik jellegzetes bemozdulási hibánál a kép statikus elemei élesek, csak a mozgó motívumoknál jelentkezik a bemozdulásos életlenség. Ennek oka, hogy a téma mozgási sebességéhez képest túl hosszú volt a megvilágítási idő. Az ilyen hiba elkerüléséhez megfelelően rövid megvilágítási időt kell használni. Már a viszonylag lassú mozgásnál, például egy sétáló embernél is, az 1/100–1/200 másodperc szükséges. A futó alakhoz már 1/500 másodperc, vagy még rövidebb idő kell. Egy adott fényben a rövidebb megvilágítási időhöz nagyobb lendenyílás vagy magasabb izóérzékenység szükséges. Ezért az ilyen helyzetekben előnyösek a fényerős objektívek.